Alapvetően avval kezdtük a verseny utáni időszakot, hogy kiértékeltük az előző futamot. Én azt gondolom, hogy egy teljesen pozitív évadkezdetnek voltunk, vagy lehetünk részesei. Okosan versenyeztünk, próbáltuk szépen az elejétől fölépíteni a tempónkat. Alapvetően egy ismeretlen autóval indultunk neki a bajnokságnak. Ford Fiesta-val versenyeztem, de ezzel az R5-ös verzióval még nem. És azt gondolom, hogy főleg a tavalyi autónkhoz képest egészen máshogy viselkedett. Ez főleg a saras, csúszós részeken volt egy kicsit idegen az első körben, talán a beállításunk sem volt tökéletes. Nagyon alacsonyan volt az autó, és emiatt nagyon sokszor húzta a hasát, nagyon idegen és agresszív volt, sokat kellett változtatnunk a második körre. Én úgy érzem, hogy a hasápi idők már teljesen rendben voltak, ezt a taktikát tudtuk folytatni, amit szerettünk volna, sokat gyorsultunk az elejéhez képest, és én úgy érzem, hogy ez a negyedik hely ez egy jó szezonkezdet volt. Mondhatjuk azt, hogy semmiféle műszaki vagy technikai problémánk volt, mi se hibáztunk, jól fel voltunk készülve. Ezt az irányt szeretnénk vinni tovább. A felkészüléssel kapcsolatosan az autó az teljesen rendben volt. Én úgy érzem, hogy ez a csomag ez jó lesz, és biztos vagyok benne, hogy Miskolcon már sokkal előrébb lévő pozíciókat fogunk tudni versenyezni. Bár Miskolc rallyról beszélünk, de a gyorsasági szakaszok az M-Prame-ben lesznek, olyan pályákon, amelyek valóban nagyon szép természeti környezetben fekszenek, de nagyon régen járt arra a magyar rallis mezőny. Így van, legalábbis ahogy hallottuk, a nagy része a mezőnynek régen járt arra. Azt kell, hogy mondjam, hogy a miskolci versenynek mindig egy különleges hangulata van. A Miskolc környéki emberek nagyon szeretik az autósportot, a rallit, nagyon nagy népszerűsége van. Egy picit emiatt sajnálom, hogy messze vannak a gyorságig, de valóban, ahogy mondtad, nagyon szép környezetben, nagyon szép tájakon fogunk versenyezni. Alapvetően a gyorságig nagy részén én már jártam, ugye van, hogy fordított irányban, és van olyan gyorság, amit még nem ismerünk. Azt gondolom, hogy ez a 2 nap tréning lehetőség, amit a rendező biztosított, az annak elégnek kell, hogy legyen. Alapvetően mi a világbajnokságban szerepeltünk, megtanultunk 2-ből menni. Én úgy érzem, hogy ez a nagyon sok tréning, ez alapvetően túl van egy kicsit misztifikálva. Szerintem 2 tréninggel lehet jól versenyezni, és mihez is fogjuk tartani magunkat, be fogjuk tartani az előírt lehetőségeket, és nálunk nem ezen fog múlni. A világbajnokságon hozzászokhattál ahhoz is, hogy egy nap alatt nagyon sok versenykilométert kell teljesíteni. Most is a szombati napra összpontosul szinte minden, 140 gyorsasági kilométerrel. Igen, ez már végés színvonal a kilométereket tekintve. Ugye ott is nagyjából 350-400 km van a 2,5-3 napra. Általában ott is ilyen 150 km-ben van maximálva egy nap gyorsági kilométere. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a magyar mezőny nem csak színvonalában, de most már a gyorsági kilométerek hosszában is fel tudja venni bármelyik nemzetközi sorozattal a versenyt. Nézői szempontból ez nehéz nekem megítélni, hogy ez mennyire jó vagy rossz. Valószínűleg a rendezőnek bizonyos költség megtakarítási okokból is van az egy napra besűrített verseny. Azt gondolom, hogy örüljünk, hogy ezen a környéken tudunk versenyezni. Márk mindig nagyon jó minőségű és színvonalú versenyeket csinál, de remélem, hogy ez idén se fog megváltozni.